pajrerdő. Zimankós fenyvesekből előosan a téli szürkület. Gunnyasztó házak ködröngyökbe bújva, koldus szatyorban gondot gyűjtenek. Egy vonat csípol messze valahol. Fulladtan vészel fák között a hang. Sóhajt az erdő. Csönd. Valahol messze kísértett hangon fölsír egy harang. Olyan este ez is csak, mint a többi. Olyan a színe, nyírkos kötszaga, pedig valahol szent titokpalásban csodát takargat ez az éjszaka. Angyalok húznak a világ fölött, hírét hozzák, hogy földre szállt a béke. Megszületett az igazság, a jóság, akire úgy vártunk, megszületett végre. Keresik régen bölcsek és királyok, papok, költők és koldusok, világmegváltó konferenciák várják kötét és fényes trónusok. Megérkezett! Bámulják bamba szemmel barmok, cselédek, pásztorok. Talán olyan is akad, aki letérdel és valami együttű imát motyog. A jászol fölött fölragyog egy csillag. Néhány angyal és gyermek énekel. Szeliden száll az ének és a pára a szúrtosolból a fényes égre fel. Aztán a barmokat idatni hajtják. A hajnal megnyergeli rőt lovát, s robotos nyomán a szürke élet megy úgy, mint eddig. Megy tovább, mintha nem történt volna semmi sem. Merezgetik szemeiket a kandik, királyok, bölcsek, költők, hadvezérek, amíg lassan a csillag is kialszik. A zord, sötét, zimankós fenyvesekből előosan a téli virradat. Ködröngyökben gunnyasztanak a házak, s vacognak vedlő gondjaik alatt.